Sziasztok! Just do it! Mindenkinek megvan sajátos reakciója a csiklandozással kapcsolatban. Konkrétan van, aki bepisil a röhögéstől, van, aki kínszenvedésként éli át, és van, aki úgy fogja fel, mint egy játék. Gondolok itt mondjuk a szerelmesekre, akik elkezdik csikizni egymást. Na már most ebben a videóban ki fogjuk vesézni a témát, attól kezdve, hogy miért nevetünk, mi felelős ezért, és nem tudom, miért dobálom a kezeimet. Kezdjük ott, hogy miért is rángatózunk, amikor csikiznek minket. Konkrétan az történik, hogy amikor megérintik a bőrünket a kis puha új percek vagy új begyek, a bőrünkben levő idegvégződések jeleket küldenek az agyunkba, amely eléri itt hátul levő kisagyunkat, amely a mozgások irányításáért felelős. Ennek következtében egy enyhe idegrángáson esünk át, úgyhogy igazából a kisagynak és annak, hogy van idegrendszerünk, tudható be, hogy csikizésnél rászkódunk. Na már most szokták mondani azt, hogy a nevetés gyógyír, de van, aki tényleg nagyon durván negatív élményként éli meg azt, hogy megcsikolják. Az a kérdés, hogy ez mennyire lehet negatív, hát bele lehet halni. Például a 16. században egy protestáns szekta az elítélteket konkrétan halálra csiklandozta. Most ezt így elképzelni így elég furcsa lehet, de kajakra. Valamint az ókori rómaiak is használták kínzásként a csikizést, mégpedig úgy, hogy az áldozat talpát bekenték sóval, vagy beszórták sóval, és kecskékkel nyalatták le a talpáról a cuccot. Kecske, mint kínzóeszköz. Wow! Na már most vannak azok az emberek, akik kevésbé csikisek, illetve egyáltalán nem. Ilyenkor teljesen jogosan vetődik fel bennünk a kérdés, hogy ez hogy lehetséges. Konkrétan az történik ezeknek az embereknek az agyában, hogy kiszámítják azt, hogy milyen mozdulatok fogják érni őket. Egy apró példa erre, hogy saját magunkat igazából nem tudjuk megcsikizni, mert számítunk arra, hogy most meg fogjuk csikizni magunkat. Valamint az orvosok is szokták azt csinálni, hogy megkérik a beteget, hogy tegyék a kezüket az ő kezére, miközben megérinti őket. Így a beteg úgy fogja érzékelni, mintha a saját kezével érintené meg magát, tehát konkrétan átverjük a kisagyat, így elkerüljük a csikizéses idegrángásos cuccot, ami egy műtétnél szerintem így eléggé jó, előnyös. A csiklandozás segíti a kötődés kialakulását. Gondoljunk itt a kisbabákra, akiket megcsiklandoz az anyukájuk, és elkezdenek nevetni. Ugyebár az anyuka minél jobban látja nevetni a kisgyerekét, annál jobban elkezdi csiklandozni, ami az alapkommunikáció egyik formája a kisded és az anyuka között. Emellett meg kell említenem, hogy a fiúk és lányok tinédzserkorban kétszer gyakrabban csiklandozzák egymást, ami annak tudható be, hogy ez a vonzalom kimutatásának egyik formája. Ez persze nem egyenértékű azzal, hogy én most oda megyek XY-hoz megcsikizem, és akkor már ez egy jel, hogy járjál már velem. Szóval így a csikizéssel kicsit óvatosan, főleg, hogyha azonos nemű csikizel, mert az elég rosszul veheti ki magát. Hölgyeim, uraim, de szerintem a hölgyeknek szokott legtöbb baja ezzel lenni, a csiklandozás kacsúsít. Igen, tudsz tőle fogyni. Na hát hogy? Hát hogy? Mivel a nevetés kalóriát éget el, körülbelül 10-15 perc nevetés egy olyan 10-40 plusz kalóriát tud elégetni, így a csikizés, hogyha mondjuk 2 órán keresztül zajlik, akkor halálra fogy. Na jó, nem, tehát nem egy ilyen bazinagy dolog, viszont lehet tőle fogyni. Mindenki ugyanott csiklandós. Na már most ezek a pontok, ezek a hónajtól a derékig oldaltájt találhatóak, most azért nem röhögök, mert én csinálom magamnak. Valamint ugyebár a talpak, amik igazából mindenkinek csiklandósak, de hát vannak azok az ufók, akiknek nem. Mondhatni, hogy igazából a test legsérülékenyebb pontjai a legcsiklandósabbak. Ilyenek például bónuszba a törzsünk mellé még a fül külső része, valamint a mellek és az intim területek. És még így a videó végére egy tény a csiklandozásról. Ez az egyik védekező mechanizmusunk. Például felhívja a figyelmünket a külső ingerekre, például, hogy egy tigris rákcsálja a lábad, na jó, ez hülyeség volt. Például arra, hogy mászik valami a hátadon, és akkor így értelemszerűen oda nyúlsz, megvakadod, és lecsapod a francba, ha mondjuk egy szúnyogról van szó. Na és ennyi is lett volna ez a kis videóink, köszönöm szépen a figyelmeteket,
hát végre csinálhattam egy újabb ilyen típusú videót is, mert elég régen csináltam már ilyen vlogolós kis érdekességes bemutatós cuccmát. Viszont most, hogy egyre többen vagyunk, aminek baromira örülök, így jönni fognak újra ezek a videók is, illetve amiket ti szerettek, valamint várom még továbbra is a kérdéseiteket a tejszínesbableves@gmail.com-ra, valamint az information videóm megjegyzései alá, hogyha nektek az úgy egyszerű, és akkor én azt látni fogom, és egy videó válaszba esetleg megválaszolom nektek a dolgokat. Közben behoztam jegest, én köszönöm szépen még egyszer a figyelmet, a legközelebbi videóban remélem, hogy találkozunk, dobom a kabalát nektek, sziasztok!